érzem hol a labda annyira. Itt van, most fogják kívülni a másikat. Ja, akkor jó. Ez egy ilyen rögbi nevű játék. Itt úgy hívják ezt a játékot, hogy rögbi. Mi csak gyeplabdának, gyeprögbinek. Valószínűleg gyeplabda. Elbaszott gyeplabda. Így baszhatjuk neki. És a méhecskéknek drukkolunk, erősen a méhecskéknek. Azt mondták, 7-kor lesz valami rögbi meccs, ehhez képest fél 8-kor van ez. Lehet rossz helyre jöttünk. De a másikon nyomják a rögbit, csak az még bemelegítés. Ott túl oda. Baszhatnak valami rögbit ott távol. Do you have a ball? No, Ball? James. Cool, huh? Cool. There you go now. Gyere, elkapom! Nem kellett, most a fél 10-en és még mindig ugyanolyan világos van. Smici mögöttünk. Francia smici. Már szétgémeltük. Telibe van gémelve a francia smici. Ő is ilyen múlparkból jött mindig. Igen, de hát ez a megy nem lehet gémelni. Ez a basic duva. Minden motkányból jött.